Nagy tisztelettel Jászárok szállásról Dolgozók Horgász Egyesületének Perestaposi horgásztaván vagyunk. Afrikai harcsát telepítünk. Köszöntöm a horgászokat, köszönöm, hogy kijöttetek. Ma 2024. augusztus 1-e van, csütörtök, 11 óra. Megmutatok mindenkit, legalábbis próbálok. Pedig most vettem februárban. Tibi mehet? Tibi, kezdjük, jó? Mindig a kistó telepítéssel szoktuk kezdeni, azon már túl is vagyunk. 115 kg-ot telepítettünk a kistóba. 3 darab. Ami összesen 31 darab harcsa volt. 10,90. És az átlag súlyát is már tudom mondani. A harcsáknak 3 kg 70 deka az átlag súlyuk a harcsáknak. Tehát nőttek a harcsák. Így van, Béla bácsi? Hát nőttek, mert a múltkori az nem volt 370 átlag. 12,40. Ez már a 4. harcsatelepítésünk ebben az évben, és el is mondhatom, hogy nem is lesz több harcsatelepítésünk. Tehát aki szeretne majd harcsát fogni, az mindenféleképpen most szombaton majd próbálja meg, jöjjön ki. Én nekem a múltkoriból nem sikerült fogni, de remélem, hogy a mostaniból majd igen. Körülbelül 550 kg afrikai harcsa van a 2 tartályba. Hogyha most ezt beletesszük a vízbe, már pedig bele fogjuk tenni, ez megközelítőleg 22 mázsa harcsát tettünk bele ebbe az évbe. Ez elég szép számnak mondható, 22 mázsa. Nagyon szépek a harcsák. 3. De úgy is mondhatnám, hogy 2024-es évben, tehát ebben az évben ez már a 13. haltelepítésünk. És a mostanival körülbelül már 60 mázsa halat tettünk bele. De szépek, Tibi, gyönyörűek. Nagyon-nagyon szépek. Hát jó, a darabszám majd kevesebb lesz biztos. Még jó, hogy ott voltál. Ugyan. Ment volna föl a holdra. 10,40. A 60 mázsa hal beszerzési ára körülbelül 9 millió 690 000 forint. Ennyiért telepítettünk ebben az évben. Ott a farka. Ott. 4-es lesz. Szeretném tájékoztatni a vendéghorgászokat, vagy ahogy mi hívjuk, napi jegyes horgászokat, hogy a napi jegy érvényessége az reggel 6-tól este 18 óráig érvényes. Tehát 18 óra után már nem lehet napi jeggyel horgászni. Szombat, vasárnap nyugodtan lehet, hétfőtől péntekig nyugodtan lehet, de csak 6-tól 18 óráig. Éjszakai napi jegyet nem tudunk kiadni, éjszaka csak a saját tagjaink horgászhatnak. A napi jegyára változatlan, 6000 forintba kerül a napi jegy. Aha, Béla bácsi birkózik. Na biztossátok, úgy járunk a múlva. Na, kezdődik a műsor. Csak azért is. Csak azért is. Aha. Béla bácsi, az a baj, hogy nem tudod kifárasztani igazán a harcsát, tudod? Csak bemegyek kocsival. Nem megy. Jaj, nekem. 3 darab. Tehát ott jártam, hogy a 6000 forintos napi jeggyel el lehet vinni 2 darab pontyot, 1 darab egyéb halat és 3 kg vegyes halat. Az egyéb hal az lehet, ahogy már szoktam mondani, afrikai harcsa, amúr, csuka, süllő,
Szürke harcsa. Balin. És 3 kg vegyes. Amire nagyon büszkék vagyunk, az pedig az, hogy törpeharcsánk nincs a vízbe. Szürke harcsánk van, afrikai harcsánk van, törpeharcsánk nincs a vízbe. És nem is szeretnénk, hogy legyen benne. Épp ezért telepítünk így ezzel a módszerrel. Amikor a kis tavat telepítettük, már itt beszélgettünk a horgászokkal, és ugye a következő haltelepítés időpontját próbáltuk meg itt közösen megbeszélni. A következő telepítés az augusztus 15-én csütörtökön várható. Pontyot fogunk majd telepíteni. 3 darab. És az is majd így szombati nap fog szabadulni. Körülbelül 250-es átlagsúly várható, már mondom. Már Tibi mondja is, Tükrös lesz most a nagy része. 2,5 kilósak lesznek majd a pontyok. Elég sokan kijöttek horgászok, meg még érdeklődők is, nagyon örülünk neki. Mindig ki szoktam értesíteni a horgászokat, hogy jöjjönek ki, közösen nézzük meg a halakat, közösen vegyük át, közösen mérlegelünk. A mai naptól horgászati tilalom van, egészen augusztus 3-áig, az egy szombati nap lesz. Szombat reggel 5 órától lehet horgászni a horgásztagjainknak, 6 órától pedig a vendéghorgászoknak, vagy ahogy mi hívjuk, a napi egyes horgászoknak. Még az előző harcsa telepítésből is biztos, hogy van benne, mindjárt Béla bácsit Nem tudom. megkérdezzük, azt mondja, Úgy tudom, mint te. azt mondja, nem tudja, de van-e még benne Béla bácsi? Van, jó. Hát most egy kicsit bele, már 3 már. Úgyhogy még az előzőből is van benne. Ott kell lenni a papírnak. Nagyon szépek a harcsák valóban. Hibátlan. Úgyhogy ez az utolsó telepítésünk harcsából. Érdekes kommentek vannak a Facebook oldalon, a YouTube-os oldalunkon, hogy miért telepítünk afrikai harcsát, tönkretesszük a tavat. Szeretnék mindenkit tájékoztatni, hogy az afrikai harcsa, ez nem telel át. Ez 10 fok alatti vízbe elpusztul. Tehát itt nincs olyan, hogy az afrikai harcsa az áttelel, és akkor majd jövőre ugyanígy lehet fogni. Lehűlik a víz, lefagy a víz, 10 fok alatti vízbe elpusztul. Nem tud szaporodni az afrikai harcsa. Ellentétben a törpeharcsa, meg a szürke harcsa, az biztos. Jó is lenne, ha áttelelne az afrikai. Pedig mi termálvizet, meleg vizet kapunk, de még így sem telel át. 3. Úgyhogy ezt szeretném megcáfolni. De szép. 10-50. Egy 10 perces kis videót készítek, most 8,5 percnél járunk. Itt van Máté barátom is. Integessél, Máté, légy szíves a kamerába. Integessél, így. Úgy. Hello. Szeretem, hogyha a gyerekek is kijönnek. 3 lesz ez is. Nem, bocs, 4 darab. Volt egy bújó. 12. Úgyhogy ez már 60 mázsa hal ebben az évben. Máté, jössz pecázni? Harcsára? Nem hallom. Nem hallom, Máté. Jössz, ugye? Ez a beszéd. Nagyon jó. 3. Tibi, mennyi van még a tartályban, mert mindjárt 10 perc. Mindjárt 10 percnél járok. Még van egy pár darab. Van? Egy-két merítésre. Hát nem biztos, 10-50. biztos, hogy ezt már felveszem. Elég a 10 perces, látják így is a horgászok, hogy milyen hal került bele a vízbe. Utána jönnek az apróra, Csak a maradék van. Aj, de szépek, gyönyörűek. Húha. Hibátlan, 3. tényleg. Hát Féderbottal. Nincs összeharagálva. Féderbottal javaslom 14-es zsinórral. Így van, Sanyi?
Ugye? Nyitott vízbe. Úgy van, vagy spízbottal is meg lehet próbálni, nem? De nem- Béla bácsi, nem szombaton. spízbottal. Nyugodt. Próbálni. Ki is lehet venni. Ügyes. Jó, még ezt megvárjuk. És akkor el is köszönök mindjárt a horgászoktól. Találkozunk augusztus 3-án szombaton, reggel 5 órakor. 3 darab. Tagoknak 6 órakor, a vendéghorgászoknak 5 órakor nyomni fogom a dudaszót. 10,70. Hogy nem jól mondtam? Fordítva. Sanyi, segíts nekem, légy szíves. 5 órakor a 5 órakor a tagoknak, 6 órakor pedig a vendéghorgászoknak. Látod? Ez van, amikor nagyon sokáig a napon vagyok. Látod, Sanyi? vagy sokat iszok. Vagy sokat, így van. Meg még iszok is. Úgyhogy elnézést. 5 órakor kezdenek a tagok, 6 órakor meg a vendéghorgászok, így van. De így szokott lenni. Jó. Megállunk, Tibi, elköszönök. Most már a vendégei. 9,90. Egy árma maradt. Viszontlátásra! Az is hal az ő. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet. Köszönöm a segítséget, köszönöm a horgászoknak, hogy kijöttek. Senki nem mehet sehova. Még a másik tartályba is lesz harcsa, aminek a tetején itt állok. Egy darab. 3. Ki is végeztük a tartályt? Tibi? Igen. Ó, de jó. 2,70. 270. Ez a legkis. 2,70. Az a legkisebb. Na, El volt bújva. Józsi bácsi, integessé, ennyi volt. Ennyi volt a móka. Nagyon fajn. Fog el tollad? Toll fog? Nem. Jó. Jó. Várunk mindenkit nagyon sok szeretettel. Augusztus 3-án szombaton. Reggel 5 órától, 6 órától. Arrébb költöztetik. Lehet horgászni, benne van a harcsa. Remélem, hogy enni is fognak. Szeretnék én is fogni belőle. Remélem, hogy így lesz. Következő telepítésünk Pont lesz. Augusztus 15-e környékén szeretnénk a pontyot telepíteni. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet. Köszönöm a horgászoknak segítséget. Találkozunk szombaton reggel. Kosszab Zsolt voltam, a Horgász Egyesület elnöke. Viszlát!